Az geci, hogy jó kellett ilyen. Vagy a izék alszak. Közben még egyszer az aprónak helyesítve az eddig rosszul legutább időben 10 óra 45-től, nem is 10 óra 45.
hozzám. Jelenleg, ami azt jelenti, hogy 5 perc múlva vége a egyben látható szeniorok időmérő edzésének, és az Open Profi MX2, MX1-es összevont kategória kezdi meg a mai nap utolsó mért edzését, mintegy 5 perc múlva. A rajtgép mögötti terület még aránylag hézagos, úgyhogy kérném szépen a profikat, hogy minél hamarabb sorakozzanak föl, bár olyan sokan sajnos nincsenek, de attól még az ő hiszen a leggyorsabb versenyzőket láthatjuk majd a mai napon a következő edzésen, körülbelül 4,5 perc múlva. Varsányi Otto Kaposvárról 5-11-esre még ez a szép sárga RMZ-t majd érdemes és az Open Pro marokki csapata engem mikor láthat, hogy éppen kitörni készült a motor alól a 14-essel egy RMZ2 képviseletével. Éppen a büfé felé érkezik. Bergel már őt követi Ragacs Roli 126-ossal, egy RMZ
4-5 nyertében. Aztán Réti Balú, aki a múltkori bajnoki fordulóig vezette a magyar bajnokság MX1-es pontvadászatát. Mögötte láthatjuk Balási Csabit, ha jól látom talán, 117-essel, mögötte Kismárk 115-tel. Nem? Akkor a Csabi most érkezik ide a hangosítás mellé. Akkor az Vörös Szavér lehetett 486-ossal, ha jól emlékszem. Nagyon szépen köszönjük neki. Ugyanazt itt éppen Fergel Márkot láthatok egy rövid viccel. És egy külön versenyt láthatunk itt. Majd mögött a 126-tal talán egyre jobban zárkózik le 786-ossal Ken Vörös Szavér. És már az egyik legfiatalabb Rájnál a mezőnyben 125-össel félelmetes javulást mutatott be ebben az évben, majd ér Csabi recsegtetik siker. És mindjárt ugrik a nagyasztalon a büfé felé 117-essel Balázs Csabi. Elmarad a vicc, valószínű ő is gyors körön van. Ugye amikor a fiúk belehúznak postosul, az azt jelenti, hogy minden mellékes sallangot elhagynak, és csak a nagykürtben előírt technikákra összpontosítanak, amit a végkörben az edző előírt le, és itt ezen az egy körön besűrítve a pályának kritikus ilyenkor, hiszen a maximális tempóra törekednek, sokszor a 100% felett motorozva, és ilyenkor nincs helye a hülyeségnek a pályán, a levegőben. Csak is és szigorúan a legjobb technikát alkalmazva próbálják meg a legjobb köröket elérni. Ragacs Roli 126-ossal az ámkor állásából ő is gyors körön van, mögötte keresek, ami még gyorsabban, ahogy elnézem, 3-assal egy a mai napon az utolsó időmérő edzés, Lenge Boszkán zászló. Úgyhogy következik némi szünet. Bár a pályán nem állnak az élet, hiszen 3 perc múlva, azaz 12 órakor megkezdődik a locsolás, valamint némi pályakarbantartás. Fergel Márk, Ragacs Roli, két Suzuki, egy 250-es és egy 450-es RMZ érkezik ebben a pillanatban kockázzászlóhoz. És a kissé pekkes Balázs Csabi 117-tel vágja be magát a célba. Remélem, hogy utoljára sikerül megcsinálni ezt a gyors kört, amit az előbb elhibázott. Talán még egy motoros a pályán. 250-es KTM-en 112-essel Horváth Gergő aztán ahogy jönnek közelebb és élesek a rajtszámok, mondom, hogy többienek is. Gergő nagyon szép tisztel. A leggyorsabb köröket láthatjuk a mezőn a futam első köreiben. Aztán majd meglátjuk később, hogy a tévő alapozás kinek hogy sikerült, majd a Konti hogy tart ki. Itt a harmadik helyen Magyja, a kis Zolinak a csatája lesz, még egyszer mondom, 68-assal Vörös Zoltán és 677-essel egy gyönyörű szép 2016-os évjáratú SX-es
Hát most nem emlékszem pontosan, de mint hogyha 350-es rém lenne, hogy az Zoli 350-essel megy. Jelenleg, hát illetve most az erdő takarásában nem tudom, hogy mi a helyzet. Zoli lendületét, Rázzoli lendületét figyelembe véve elképzelhető, hogy a helycsere már megtörtént az élen. Nem még mindig, nem még a Rikitto Ruha a második helyen, körülbelül 5 méter távolságban az egyenesbe, az majd a kanyarokban körülbelül 1 méterre fog csökkenni. Ezt nevezzük előzési pozíciónak, hát ettől még egy kicsit több kell ehhez. Agresszívabb féktávot kell venni. Tessék hallgatni ezt a kis hangzott a harmadik helyen. Csillagati rendkívüli módon tudja kihozni a motorját. Csillagati hallgatik. Hát apukának nem tudom, hogy megkérdezik. Viszont a üzemórát akkor bizony Csillagati a rendkívül jónak mondható Wimmer Sanyára hajaz. Senkit nem végezte meg a sárga számtábla. Félkörnél vagyunk jelen pillanatban. Tehát a 85 köbcenti érmezője érkezik. Rövidesen. És ha jól látom 116-ossal aki az edzésen némi motorhibával küzdött, az a harmadik helyen talán, ha jól láttam, 78-assal Rizka Roland, jelenleg ők a dobogó első 3 helyen.